Szia, esetleg bemutatkoznál, illetve elmondanád, hogy ez mit kell tudnunk erről az egész játékról, mielőtt még az egész interjúba belekezdenénk. Hello mindenkinek, Tronus vagyok. Olaszországban élek, Róma közelében. A Project Utgander egy itch.io-s játékként indult pár játékfejlesztő jamre. Egyedül fejlesztettem körülbelül 7 hónapig, majd elkezdtem keresni más embereket, hogy segítsenek nekem a folyamat során. Pár éve megpróbálkoztunk egy Kickstarter kampánnyal, de nem sikerült elérni a célt. Mennyien fejlesztitek a játékot? Valójában 4-en vagyunk, a csapat többi tagja nem dolgozik teljes munkadélben. Én, mint játékfejlesztő, Marco, mint 3D művész, Jonathan, mint 2D művész, és Diego, mint zeneszerző. Rendesen tanult fejlesztők vagytok, vagy csak amatőr fejlesztők? Másfél évvel ezelőtt szereztem diplomát játékfejlesztésből. Marco ugyanezen az akadémián tanult, Jonathan amatőr, Diego pedig a római St. Louis zenei főiskolát fejezi be. Volt bármi próbálkozásod a játékfejlesztés terén ezen kívül? Ha igen, akkor mesélnél róla? Készítettem néhány játékot és kis projektet. Megtalálhatod a portfólióm weboldalán. A kezdeti nyers projektek olyan játékmotorral készültek, mint a Unity és a többi. Aztán az Olasz Videójáték Akadémián készítettünk játékokat a tulajdonunkban lévő parancsori motorral és egy teljes játékmotort. A többi játék, amit a Tronus Games Indie stúdióként kiadtam, a The Last Planets Androidra. Ez egy végtelen játék offline-online moddal, és 2 3D-s játék demót adtam még ki. A parkourral kapcsolatban másokkal együtt készült, és egy labirintusos horror játék. Milyen nehézségek jöttek fel a játék készítése alatt? A reklámozás túl sok időt vesz igénybe. Szükség van egy olyan személyre, aki egyedül irányítja ezt a részt. A játék optimalizálási része is elég nehéz bizonyos szempontból. Mikor kezdtétek el a játék fejlesztését? 2022. január elején. A kezdetektől kezdve ez volt a koncepció? A korai fázisban a koncepció egy időzített parkour platformer runner volt, ahol volt egy időzítő, és meg kellett mentened ez alatt a főszereplőt. Talán egy régi build van jelen az IndieDB-n. Honnan jött ez a név, hogy Project Utgard? Az Utgarder projekt még mindig csak egy konceptnév, és hamarosan meg akarjuk változtatni. Utgarder az északi mitológiából származik. Van egy történet az Eddából, amely erről a titokzatos helyről szól, amely Jötunheimben az óriások birodalmában található. Utgarder vagy Utgard valami olyasmit jelent, mint külső udvar. Miért pont Unreal Engine? Gondolkoztatok más motorban is kezdetben? Például Unity, vagy Godot, vagy esetleg CryEngine? Többnyire Unity-vel programoztam, a C hashtaget nagyon jól ismerem. Unreal-t és C++-t pedig kevésbé használom. Korábban részt vettem egy Unreal-ben készült parkour mechanikájú projektben, szóval mivel a két engine hasonló volt, újra akartam használni annak a projektnek néhány funkcióját. Emellett az Unreal Engine-nek van néhány szép optimalizálási jellemzője, és rengeteg eszköz található a piactéren, ami nagyon hasznos a játékfejlesztéshez. Mi volt az inspirációs forrásotok? Nos, a Project Utgarder a Shadow of the Colossus nevű PS2-es játék Mysticumból, valamint a Mirror's Edge, a Dunward és a Dying Light kaland és parkour játékokból merít ihletet. Fun fact, a Dunwardot a Videójáték Akadémiánk csapata készítette. Volt bármi olyan dolog, amit terveztetek volna a játékba, és elég nagy figyelmet szenteltetek neki koncepciókba, de végül nem került be a játékba? Ha igen, mi történt? Valójában rengeteg olyan tartalom van, amelyet nem használnak fel a játékban, de a közeljövőben tervezzük. Úgy gondolom, hogy minden 3 fejezet elkészítésének ütemtervünk szerint fog megvalósulni ehhez a kalandhoz. Konzolos portok továbbra is terve vannak? Ha igen, akkor mely konzolokra lesz elérhető? A konzolportolást 2023. 4. negyedévére tervezzük PlayStation és Xbox platformokra. A Nintendo Switch is érdekelt lehet. Multiplayer vagy co-op volt, vagy van tervezve a játékban? Az Unreal Engine miatt ugye lenne rá lehetőség bőven, vagy mindig is egy személyes kalandot terveztetek? Mindig is egy játékos kalandnak terveztük. Mivel a csapatméret és a pénzforrások bizonytalanok, de a jövőben ez változhat persze. Limitáltan, akár PC-re vagy konzolra lesz dobozos kiadás, vagy nem valószínű? Jó lenne megcsinálni, valószínűleg csak akkor, ha lesz érdeklődő. Érdemes lenne egy limitált játékdobozt létrehozni egy Kickstarter kampányon keresztül. VR támogatást kaphatna a játék? Tudna szerinted működni, terve volt véve a játék fejlesztése alatt, vagy
feleslegesnek érzed? A VR támogatás nem szerepel a tervekben, nem VR játéknak szántuk, és valószínűleg nem is szükséges, ha nem kapjuk meg a megfelelő mennyiségű kérést és pénzt, mivel ez további munkát jelentene. A játék csösszolására koncentrálunk inkább. Jövőben a játékot bővítenétek kiegészítőkkel, vagy folytatást terveztek, vagy teljesen új projektbe kezdenétek bele? A játékára majd nőni fog, valószínűleg minél fejlettebb állapotban lesz. Nem lesz DLC, csak új tartalmi frissítések. Tehát aki megvásárolja a játékot, az minden kalandot megkap minden további fizetés nélkül. A folytatás ötlete tervben van. Ha valami újat csináltok, lehet tudni már róla valamit, hogy mi a terv? A játék végén kiderül a történetből, többet nem szeretnék erről mondani. Ha van új projekt tervben, maradtok az Unreal Engine-nél? Valószínűleg igen, és az már Unreal Engine 5-tel lenne. Mennyire szorult rá a projekt a Kickstarter kampányra? Úgy gondolom, hogy a Kickstarter egy jó módja annak, hogy növeljük a játékra szánt pénzt és reklámozzuk a projektet. A játékosok is kaphatnak exkluzív tárgyakat, és egy kicsit alakíthatjuk a játék haladását. Pár évvel ezelőtt csináltunk egy kampányt, de nem volt elég követőnk és elbukott. Ha lehetséges, a végleges megjelenés közelében egy újabbat is indítanánk. Ha egy nagyobb játékkiadó per fejlesztő csapat megkeresne, hogy felkarolná a projektet, illetve vagy titeket, elfogadnád az ajánlatot, lennének feltételeid, vagy inkább független maradnál? Kaptunk néhány finanszírozási ajánlatot néhány játékkiadótól és fejlesztőtől a közelmúltban, de a feltételek szerintem nem voltak annyira vállalhatóak. Minden esetre tervezzük, hogy a kormánytól is kérünk némi támogatást a fiatal innovatív tevékenységre kiírt pályázataik egyikén. Nem akarunk túlságosan függetlenek lenni, csak akkor, ha a másik fél számára nem tisztességes feltételek vannak. Hallottál-e bármit is Magyarországról a politikai dolgokon kívül, esetleg jártál-e erre? Személyesen csak néhány dolgot az országról, és igen, a politikáról és a gazdaságról soha nem jártam ott. Milyen játékokkal szoktál játszani? Érdekelnek az új megjelenések, vagy inkább a régebbi játékokat kedveled? Multiplayer játékokat szeretsz-e? Rengeteg játékműfajt szeretek. Az FPS-től a stratégiai játékig, a puzzle-től az MMO-kig. Igazából néha játszom egy barátommal Age of Empires 2-t, és sok időt töltünk a WoW-val. Meglepődtél-e, amikor megkerestelek a projekttel kapcsolatban? Nem lepődtem meg, de örültem, hogy ez valakit érdekel, és fel akarta venni velem a kapcsolatot. Köszönöm, hogy időt és energiát szántál a demo lejátszására, még ha nem is teljes mértékben fogod meg. Nos, hát köszönöm szépen a figyelmet. A játék már elérhető Steam-en Early Access verzióban, ahogyan lehetett hallani, a végleges játék ára természetesen nőni fog, ahogyan az minden Early Access címnél van, illetve mindenféle tartalmat ingyen kapunk meg, hogyha most vásároljuk meg. Köszönöm szépen a Trónusznak, hogy válaszoltak kérdéseimre. Köszönöm szépen Péternek, hogy segített közreműködni ebbe a fantasztikus videóban, és én is köszönöm szépen a figyelmet. Sziasztok!